Döntések előtt az önkormányzati törvények módosításairól, a várható adóemelésekről szavaz este a parlament. Áfa törvény, a hazai őstermelőknek ez 60%-os veszteséget jelenthet, mondja Fidesz, a szakminiszter cáfol. Megölték Basajevet, a csecsen terrorista vezér állítólag merényletre készült Oroszország déli részén. A hírstúdióban Varga Edit várja Önöket. Jó estét kívánok, ez a Duna Televízió esti híradója 6 órakor. Konvergencia tanácsot hoz létre a kormány. Gyurcsány Ferenc a parlamentben azt is bejelentett, és most a legfontosabb hírek röviden. Döntések előtt az önkormányzati törvények módosításairól, a várható adóemelésekről szavaz este a parlament. Áfa törvény, a hazai őstermelőknek ez 60%-os veszteséget jelenthet, mondja Fidesz, a szakminiszter cáfol. Megölték Basajevet, a csecsen terrorista vezér állítólag merényletre készült Oroszország déli részén. A híradó végén pedig hadd ajánljam figyelmükbe a ma esti közbeszédet, amelyben az észak-koreai rakétaprogramról, az iraki vallásháborúról és az izraeli-palesztin viszonyról beszélgetnek. Velem legközelebb 9:30 találkozhatnak, én számítok Önökre. Addig is viszontlátásra.